Hello! A nevem Olga, és ezt a videót teljes egészében mesterséges intelligencia generálta. A modern tisztítószalonoknak szükségük van arra, hogy magas színvonalú szolgáltatást nyújtsanak, gyorsan dolgozzák fel a megrendeléseket, és hatékonyan kommunikáljanak az ügyfelekkel. Egyre versenyképesebb környezetben fontos, hogy kényelmes és személyre szabott megközelítést kínáljanak. A Crowdy innovatív megoldása az AI chatbotok, amelyek segítenek optimalizálni a szolgáltatási folyamatokat és javítani a tisztítószalonok működését. A nap 24 órájában elérhető chatbotok naprakész információkat nyújtanak az ügyfeleknek a szolgáltatásokról, árakról, átfutási időkről és aktuális akciókról. Ez csökkenti a személyzet terhelését, és lehetővé teszi számukra, hogy bármikor gyorsan válaszoljanak a kérdésekre. Az AI chatbotok automatizálják a rendelési folyamatot, lehetővé téve az ügyfelek számára, hogy kiválasszák a szükséges szolgáltatásokat, kiszámolják a költségeket, és kérvényt nyújtsanak be a weboldalon vagy üzenetküldőkön keresztül. Ezáltal a tisztítószalonokkal való interakció folyamata kényelmesebbé és gyorsabbá válik. Lépjen kapcsolatba Crowdy OÜ-vel többet megtudjon.